térünk át Brassó megyéből Szeben megyébe. Üdvözöllek benneteket, Péter vagyok az erdélyi túrától. Na és talán alább vagy egy kicsit az eső, de ahogy elindultam otthonról, hát idáig én nem is tudom, hogy hányszor kezdett el esni az eső, meg hányszor abba hagytam. Hát a mai, most ilyen az időjárás. Balról itt van mellettem a fogarasi havasok, amiből nagyon semmit nem lehet látni. Tehát aki éppen most megy a fogarasi havasokba, például Korondról eljön idáig, hát annak jó nagy szívás lesz ez az egész utazás. Meg hát ebben a nyári csúcsidőszakban, én is éppen olvastam is, hogy most indultak igazán neki a vendégmunkások, hát ugye több millió román állampolgár van kint nyugaton. Aztán itt az utak is teli vannak spanyol, olasz, német rendszámú, svéd, mindenféle autóval, és egyszerűen nem lehet haladni, mert hát ugye mindenki ugye nyáron nyaral, hát ősszel is lehet nyaralni, mert ősszel is még egész jó az időjárás. Mindenki megfeledkezik a szeptemberről. Persze itt van az, hogy ugye a gyerekeknek akkor már iskola van. Most lényeg az, hogy ugye én azt látom, hogy egy kicsit át fog rendeződni ez a turisztikai piac, vagy a nyaralások, mert amit látom, ugye, hogy Olaszország, Görögország, Törökország, 45-48 fokos melegek vannak, és majd oda szerintem ezen túl majd mennek szeptemberbe, vagy júniusba, amikor még nincs olyan kánikula, azt már nem is kánikulának lehet nevezni, hanem hőségnek. És nézzétek a forgalmat. Borzasztó, tehát. És belegondolok, hogyha tőlünk el kellene menni Marosvásárhelyre, 200 km és 34 falu van Marosvásárhelyig. Hát hallani azt, hogy ugye majd csinálják Nagyszalonta fele is a gyorsforgalmi, Nagyváradról egész Aradig a gyorsforgalmi, Brassótól fölfele Kézdivásárhelyen keresztül megint a gyorsforgalmi, de igazából idén is érezni nem fogjuk azt, hogy mennyivel megszaporodott Romániában az autópályák kilométer hossza, vagy pedig a gyorsforgalmi utaké. Na meg ugye van az, hogy csinálni Marosvásárhelytől ugye át a Görgény hegységen, ugye Ditró fele megint az autópályát, hogy abból is mikor lesz valami. Mit ott csinálják ugye az autópályát ugye az Olt völgyébe, na abból is mikor lesz valami, vagy ugye Nagyszeben meg Brassó közt is a gyorsforgalmi, na de abból is mikor lesz valami. Hát az elkövetkező 2-3-4-5 évben nem hiszem, mert ugye ezeknek a nagy részét is uniós pénzekből valósítják majd meg. De van egy jó hírem, nézzétek milyen gyönyörű, hatalmas itt jobbról, balról a kukorica. Itt nincs aszály, tehát itt nincs hőség, az biztos. Hát nálunk volt kétszer, háromszor olyan 30 fok körüli hőmérséklet. És most volt egy olyan, kicsit olyan bő egy hét, amikor ilyen szárazabb volt az időjárás. És de most tegnap este megint kaptunk a nyakunkba egy jó kis zuhárét, leesett négyzetméterenként 30 liter, úgyhogy azért az nem kevés. Tehát ezeknek a helyeknek a helyek is föl fognak értékelődni, mert ugye Székelyföldön is, vagy ugye akár nálunk is azért hűvös van. Na, előttünk már megint esőfelhők, úgyhogy szerintem rámegyünk. Hát szerintem még a autópálya előtt kapunk megint egy zuhárét. Na, érkezünk a kereszteződésbe, ahol ugye el lehet menni a fel lehet
lehet menni a Bíle a tóig a fogarasi havasokba, innen 33 kilométer, de aki nem jut fel, az itt vehet jobbról egy műanyag lovat, vagy törpét, vagy bármit, vagy vasbetonlábú gólyát, itt ebbe a kereszteződésbe, és nézzétek szembe is a körforgalom, hogy megfogja a forgalmat. Tehát mondom, borzasztó sokan vannak az utakon, azt a nekem. Hát nagy részt ugye román rendszámú, de itt volt olasz, ez meg egy magyar volt. Na hát, én mindenki csak arra biztatok, hogy próbálja meg egy kicsit áttenni a nyaralását, vagy a kirándulását. Hát most belegondolok, hogy ugye nagy busszal, meg milyen kínlódás lehet. Jó, a buszba el van jó, esetleg jó társaságban az ember, főleg egy klímázott buszba, fel tud állni, tud sétálni, ha csak nem kell jó nagyot fékezni, ugye, mert akkor a hátsó sorban előre kerül a legelsőbe, rövid úton belül, de tényleg azt a napot, akár debreceni vagy kecskemét indulással is, hogyha nagy, jön nagy busszal, az ember lazán rá kell szánni, és ebben az időszakban például olyan város, mint Kolozsvár, hát azt el kell kerülni, mert ott olyan dugók vannak, hogy valami borzasztó. Tehát Kolozsváron keresztül jönni másfél órát rá kell szánni legalább. Tehát túl nagy város, meg hát ott is csinálnak majd még egy körgyűrűt folytatják, na de hát abból is mikor lesz valami, nem tudni. Milyen komoly felhők vannak előttünk, azt a neki. De most még egyelőre pillanatilag süt ránk a nap, jó idő van. Balról megmondom, tényleg nem is fordítom arra a telefont, mert semmit nem látok a fogarasi havasokból, totál felhőbe van. Oda is úgy érdemes menni, hogy legkésőbb 10 órára ott van az ember délelőtt. Mert aztán még most is szerintem mennek föl az emberek, azt nem látnak semmit, mert olyan dugók vannak ott is, hogy hát az a fogarasi havasoknak a legszennyezettebb völgye. És képzeljétek el, az a több ezer autó felmegy, az a kipufogógáz, felrodol, gumirészecskék, plusz ugye most ez a több ezer ember, éppen néztem, hogy a Bíla a patakból is, mit tudom én, kezet mosnak, vagy mit tudom én, tehát azokból a vendéglőkből ott fönn nincsen megoldva az egy vízkezelés. Tehát az engedik bele egy pöcébe, a pöce átszivárog a Bíleatóba, amiben tavaly is láttam, hogy tisztára el volt algásodva, hínárosodva, boszatosodva. Az nem egy gyönyörű hegyi tengerszem, az már egy pöcegödör sajnos mostanra. Meg most is az, mert ugye, ahogy mondtam is, hát a szennyvízkezelés nincs megoldva, hát most képzeljétek el, abban a szűk völgyben több ezer ember bemegy. De meg arról nem is beszélve, ugye, hogy ott is a szemételhelyezés sehogy nincsen megoldva. Megelőzöm, vagy lejövök erre, mert itt is jönnek, nézzétek, folyamatosan szembe az autók. Kicsit haladjunk. Jaj. Na, hát, jól néztem már ott előttünk, nézzétek, hogy micsoda felhők vannak, vagy milyen lehet látni az esőt. Hát most ért véget, sütött egy kicsit a nap, már megint micsoda felhőszakadás lesz előttünk. Mert most jó párszor tényleg az, amit kaptunk, az felhőszakadás. No, hát, tartsatok velem itt máskor is a YouTube csatornánkon, iratkozzatok fel, sőt, ha csatlakoztok hozzám, akkor a utazásainkat is támogathatjátok, hogy még jobban, még több, még szebb helyre eljuthassunk, és ha már eljönni nem tudtok, akkor láthassátok. Meg hát aztán gyertek el hozzánk a Kászonokba, fantasztikus, gyönyörű helyekre el tudlak vinni benneteket.
éppen tegnap voltam a Répát hegységben, raktam is fel egy fotót, olyan helyen voltam, képzeljétek el, hogy ugye hát magát a Répát hegységet láttam, a Kászonokat, Csikihamvasokat, Margita hegységet, Csomád hegységet, de láttam Kézdivásárhelyt, Tórját, meg még rengeteg falut, messzeségbe felfűnt a Nagykőhavas, ugye Brassó folyána, Brassói havasok, láttam a Csukás hegységet, Háromszéki havasokat, Nemere hegységet, a Csángó telepet, tényleg gyönyörű helyen voltam. Na nézzétek, nézzétek, mennyi autó jött, ezt nézzétek. Tehát erről beszélek, hogy most elindulsz Nagyváradról Kolozsvár fele, erre kell számítani, nem is tudom én, 120-30 km, vagy 150 km, két óra alatt nem értek oda. Tehát nincs lehetőség előzni, nincs nagyon gyorsító, vagy kapaszkodó sávok, hát az jelentéktelen, ami van tényleg. Úgyhogy jövőre induljatok neki, júniusba vagy májusba, már akkor is szép a környékünk. Pluszba ugye ott van nálunk például a Kászonokba, hát májusban már tökéletes idő van kirándulni. Amit most elég sokat csináltam, ugye ezek a terepjárós túrák, hát olyan helyekre jutunk el, ahova tényleg gyalog nem. El lehet jutni gyalog is, de akkor számíts arra, hogy a juhász kutyák átszabják a nadrágodat. Mert ugye van egy-két okos, ugye föláll a panelba a fotelból, és akkor hát, hogy miért nem gyalog megyünk. Hát azért maszkuráld meg, mert amikor megyünk egy eszten, ott nincs olyan, hogy most csak úgy megyünk. Előbb-utóbb van egy esztena, és ott meg ott van 10-15 kutya. Na, most annak kívánom, aki így okosan odaírja nekem, hogy na, menjünk gyalog. Hát volt részünk Dórival ebben. Az volt a szerencsénk, hogy akkor nem gyalog, hanem kerékpárral mentünk a gyimesekbe. Hát letámadott vagy 10 kutya minket, figyeljetek. Úram Isten. Na, motorom most a élvezet utazni. Megvan legalább a mosás is. Tehát a víz az élet, figyeljetek. Tehát én úgy vagyok vele, hogy én örülök, hogy esik az eső, szép zöld a környezet körülöttünk is, nőnek a gombák az erdőkbe, a patakok szerencsére bővizűek. Nos, hát nézzétek, meg éppen egy-két-három napja tettem föl, ahogy voltunk a gyimesekbe, fölmentünk a Naskalatra. Á, hát onnan is, amilyen panoráma volt, figyeljetek, tehát nagyon szép volt. Tehát, vagy majd föl fogom tenni ugye a tegnapi kirándulást ugye a Répát hegységbe, amit megtettünk. Láttuk végig a Kászon pataka völgyét. Ó, de szép volt, figyeljetek. Na jó van, akkor üdvözlök mindenkit, aki szereti az erdélyi túrákat, szereti hallgatni a hangomat, meg szeret utazni velem, velünk. Hát most éppen itt Királyföldön, a Szászok földjén vagyunk, ahol már szász nagyon nem maradt, de még attól függetlenül így hívják, Szeben megyébe vagyunk már. Na, sziasztok!